Sziasztok! Ez a Retrotech Hungary YouTube csatornája. A mai epizódban folytatom a lemezjátszó tökéletes beállítására irányuló sorozatomat, és megnézzük együtt, hogy mennyire pontosan is lehet a tűnyomó erőt beállítani egy néhány ezer forintos IBS tűmérleggel, valamint egy sokkal professzionálisabb eszközzel. Tehát a piros sarokban a No Name IBS mérleg, a kék sarokban pedig a Riverstone Audio mérlege. Hogy mire megyünk ezzel a két eszközzel, az kiderül a főcím után. Szóval a mai adás egyben teszt is, amelyben a Riverstone Audio Trackforce RL100-as tűnyomó erő beállítására használható mérlegét fogom bemutatni. A Riverstone Audio egy viszonylag fiatal vállalkozás, és azok közé az általam igen kedvelt üzleti modellt alkalmazó cégek közé tartozik, akik közvetlenül a vásárlóknak értékesítenek. Természetesen ezek a cégek általában nem zárkóznak el azelől sem, hogy akár a helyi cégek is hivatalosan forgalmazzák a termékeiket. Én ellenben örömben látnám többször ezeket a cuccokat a nagy gyártók termékei mellett a hazai hifi boltokban is. De persze van erre már példa, hiszen a Emotiva termékeit is meg lehet vásárolni Magyarországon, például a Home Movie-nál. Ugye ennek az üzleti modellnek az az előnye, hogy mivel egy rakás köztes szereplő ki van véve a képletből, ezért ezek a cégek igen kellemes árérték aránnyal tudnak dolgozni. Hogy ez mennyire igaz, hát mi sem bizonyítja jobban, mint a legendás Shit Money fonó előerősítő, ami igazi giant killer a kategóriájában. Ellenben az ilyen disztribúciós modellt alkalmazó cégek előnye, hát egyben a hátrányuk is. Így ha például valami probléma van a termékkel, vagy az bármilyen okból nem tetszik, akkor postázhatjuk vissza az adott terméket, hát jelen esetben az Egyesült Államokba, a Wyoming államban található Sheridan városába. Mivel a hivatalos boltjuk az Amazonon található, ezért az esetleges garanciális vagy egyéb ügyintézés a lehető legfájdalommentesebb, sőt, az Amazonon általában a visszapostázás költségét is vissza tudjuk igényelni, bár azt nem tudom, hogy ez ebben az esetben is működne. Felhívnám a figyelmet arra, hogy ezt a mérleget a saját pénzemből vásároltam, ami számotokra előnyös, mert így akár rosszat is mondhatnék róla. Spoiler alert, nem fogok. Tehát akkor nézzük meg, hogy mit is tud ez a mérleg. Először is a csomagolása abszolút rendben van. Egy fémfedeles tartódobozban szállítják a mérleget és a tartozékait. Ez már is egy pluszpont, mert így biztonságosan tárolható a mérleg, ami végül is egy finom mechanikai eszköz, tehát nem fog megártani, ha fizikai védelemmel rendelkezik, miközben hempereg egy fiókban, amikor éppen nem használjuk. A doboz tetején a cég ízléses, talán lézergravírozással készített logója található. A dobozt kinyitva először egy műbőrtok és egy nagyon részletes angol nyelvű használati utasítás fogad bennünket. Mivel amerikai cégről van szó, ezért a használati utasítás angolja kifogástalan. A doboz tartalmát takaró habszivacs réteg eltávolítása után előkerül maga az eszköz és a tartozékai. A mérlegen kívül a doboz még egy 5 és egy 20 g-os kalibrációs súlyt és egy rozsdamentes acélfém konzolt rejt, amelynek segítségével a mérési pontot a hanglemeznek a felületének a szintjére helyezhetjük át. A gyártás során felhasznált anyagok egyike sem mágnesezhető. A mérleg burkolata teljes egészében műanyagból készül, de a mérete és a burkolat anyaga ellenére megfelelő tömeggel rendelkezik. Az alján találhatjuk meg az elemtartó fészket, amelybe egy darab AAA-s ceruzaelemet tudunk rakni.
Az én szememben ez is egy pluszpont az olcsó kínai mérleggel szemben, amely a Riverstone mérlegével ellentétben egzotikus méretű gombelemekkel működik, amelyek, hogyha egyszer lemerültek, akkor nem tudjuk csak úgy leakasztani őket a sarki kisboltban a kassa mellől. A mérleg alján minden sarokban található még 4 puha szivacsláb is, amelyek stabilan és billegésmentesen tartják a mérleget a lemezjátszónk tányérján. A mérleg felső részén 2 gomb és egy nagyon kellemes, zöld színű háttérvilágítással rendelkező LCD kijelző található, amelyen 5 számjegy, illetve az éppen használt mértékegység jelenik meg. A gombok egyébként olcsó műanyagból készültek, amit festéssel próbáltak fémszerűvé tenni, de maguk a gombok nem lötyögnek és határozottan kattannak. A cég logójával díszített védőburkolatot eltávolítva férhetünk hozzá a mérleg serpenyőjéhez, amely meglepően nagy méretű, szinte teljesen kitölti a mérleg középső részét. A zenerajongó háziasszonyok vagy éppen önkormányzati képviselők a tűnyomó erő beállítása mellett akár sütőpor porciózásra is használhatják. De mivel ebben a videóban nem szeretnék kitérni az alternatív felhasználási módokra, ezért maradjunk csak a tűnyomó erő beállításánál. Tehát szereljük is fel a fém konzolt, hiszen ez az a különleges kiegészítő, ami igazán megkülönbözteti az olcsó kínai mérlegtől. A precizitása ugyanis pont abban rejlik, ahogyan a tűnyomó erőt méri. A konzolt a mérleg serpenyőjének a bal oldalán található vájataiba kell beakasztani, majd a jobb oldalon a konzolra szerelt rögzítő szerkezettel rögzíteni. Eközben érdemes egyenesre igazítani a konzolt a mérleg serpenyőjén, amelyet a serpenyő közepén található vonal is segít. Ezzel készen is állunk a mérésre. A mérleget a jobb alsó gomb megnyomásával kapcsolhatjuk be. Miután a mérleg bebútolt, ugyanennek a gombnak a rövid megnyomásával nullázhatjuk a mérleget, illetve a gomb hosszú megnyomásával kikapcsolhatjuk azt. A kijelző háttér világítása egy idő után elalszik, ha nem nyomunk le egy gombot sem a mérlegen, vagy nem helyezünk rá súlyt, és 2 perc inaktivitás után pedig a mérleg automatikusan kikapcsol, hogy spóroljon az elemmel. A bekapcsoló gomb feletti gombbal a mértékegységet tudjuk változtatni, amennyiben nem gramban szeretnénk mérni, hanem például unciában. Ugyanennek a gombnak a hosszú megnyomásával végezhetjük el a mérleg kalibrációját a mellékelt súlyok segítségével, hát amennyiben ez szükséges. Egyébként gyárilag minden mérleget kalibrálnak, mielőtt becsomagolják őket. A mérleg természetesen jelzi, ha túl nagy súlyt próbálunk meg vele mérni, és az elemkimerülésre is figyelmeztet. Ezt a mérleget egyébként ezüst vagy grafit színben lehet megvásárolni. A mai tesztünk alanya az ezüst színű variáns. A mérleg 0,05 ezred gram és 100 gram közötti értékeket képes mérni ezred grammos pontossággal. Nézzük akkor meg, hogy hogyan teljesít ez a mérleg akció közben. Ami szerintem hatalmas előnye ennek a mérlegnek az olcsóbb társához képest, hogy a mérési pontot a mellékelt konzolt segítségével a hanglemez szintjére helyezhetjük át. Ha a hanglemez felszínénél magasabban mérünk, akkor nagyobb értéket fogunk mérni, ha pedig alacsonyabban, akkor kisebb értéket, hiszen a hangkar súlypontja áthelyeződik az emelés vagy a süllyedés hatására. Itt persze most tized vagy század grammokról beszélünk, tehát nem éppen kritikus ez az eltérés, de ha a pontosságot hajkurázzuk, akkor ez a mérleg mindenképpen alkalmasabb erre a célra. De hogy össze tudjuk őket hasonlítani, nézzünk egy életszerű példát. A teszt, amit elvégzek, az csak az én rendszeremen működik a látottaknak megfelelően, hiszen az esetleges eltérések mértéke összefügg a hangszedő magasságával, a hangkar magasságával, de még a lemez alátét vastagságával is, tehát más rendszereken más eredményre juthatunk. Először is a Riverstone mérlegével beállítom a tűnyomó erőt 1,8 g-ra, mert a Nagaoka MP110-es ezzel a hangkarral, ezen a lemezjátszón az én fülemnek így zenél a legkellemesebben. Egyébként ez csak egy gondolatnyival van felette a gyári tartomány középértékének. Használjuk ezt amolyan referenciaértéknek, feltételezve azt, hogy a 2 mérleg közül ránézésre mégiscsak a Riverstone mérlege tűnik pontosabbnak és szofisztikáltabbnak.
Ha felteszem a helyére az olcsó eBay-es mérleget, akkor először is a Carlift meg sem emeli annyira a hangkart, hogy el tudjon a tű a mérleg fölött siklani, tehát az olcsóbbik mérlegnek a serpenyője biztosan jóval a lemez felszíne felett van. Persze tudnék emelni a Carlift magasságán, ha akarnék, de ez most lényegtelen. A mért érték így sokkal nagyobb, 1/10 grammal van a referencia értékünk felett. Ez azért nem kis különbség. Hogy adjak némi esélyt az olcsó mérlegnek, leveszem a lemez alátétet a tányérról, ezáltal a mérleg serpenyője közelebb kerül a képzeletbeli lemez felületéhez. Úgy tűnik, hogy így már csak néhány század gramm az eltérés, ami azt gondolom, hogy elfogadható kompromisszum, akkor, ha csak jól akarjuk beállítani a tűnyomóerőt, és nem pontosan. Összefoglalva, megéri a drágább mérleg? Amerikában 10 000 forintnyi dollárért árulják, de mire Magyarországra ér, ez az összeg már inkább 16 000 lesz. Az eBay-es mérleget ezzel ellentétben már megkapjuk 3000-ért is. A kettő közül a Riverstone-ról hiszem el, hogy ez az utolsó mérleg, amit valaha is venned kellett, valamint azonos körülmények között precíz mérésre a Riverstone alkalmasabb, míg az olcsóbb társa csak némi trükközéssel és szerencsével fog hasonló értékeket mutatni. Mindkét mérleg kellően pontos és megbízható a kalibrációs súlyok szerint, de a Riverstone az alacsonyabb mérési pontja miatt sokkal precízebb beállítást tesz lehetővé, és a nap végén igazából ez az, ami számít. Ha mindegy az a néhány század vagy tized gramm eltérés, és hát szigorúan technikai értelemben nem sokat számít, akkor továbbra is nyugodt szívvel ajánlom a 3000 forintos eBay-es mérleget. Ha viszont a végletekig pontosan szeretnétek beállítani a tűnyomóerőt, és főleg ha van egy olyan lemezjátszótok, amelynél már eddig is sokat költöttetek a minél pontosabb hangreprodukció érdekében, akkor én minőségben és precizitásban nem fogadnék el kevesebbet, mint amit a Riverstone nyújthat nekem. Hát ennyi mára, ha kérdésetek van ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Ha pedig még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok a csatornámat a Patreonon, vagy PayPal-on keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!